Na szevasztok! Beköszöntött az új esztendő, az elsőhelyi lencses aláta után mindenkinél új szelek fújnak. Tavaly 283-mal lettünk többen ezen a viszonylag szűk rétegnek szóló csatornán, és hamarosan elérjük az 1000 feliratkozót. Nekem fontos ez a csatorna, úgyhogy minden hozzájárulást örömmel veszek, az eddigieket mindenkinek köszönöm. Terveim vannak szép számmal, kizárólag idő kérdése, hogy mit tudok megvalósítani belőlük, a sikeresség minden más aspektusa rajtatok múlik. De indítsuk is be a 2023-as évadot. Évelei kezdésként egy visszatekintést terveztem, de nem kell megijedni, az előző évnél messzebbre megyünk vissza, és nem is a csatornáról lesz szó. Egy kis nyugis anyaggal melegítünk be, fényképeket mutatnék, amiket most az ünnepek alatt rendezgettem, és gondolataim támadtak velük kapcsolatban. Kezdjük ezzel a középső fényképpel, amihez tartozik egy másik is, Ezni. Ez a két kép megvan már vagy 11 néhány éve, az elsők között voltak, amiket vettem, hogy legyen valami korabeli fotóanyag is arról, hogy mit gyűjtök. Egy hadnagy látható rajtuk valami állomáson. Név, dátum, felirat nincs rajta. Nem nagy durranás, ugye? De ha jobban megnézzük, egy csomó információ van elrejtve a képeken. Mit is látunk, ha jobban megnézzük? Az ubbony állógalléros, vagyis vélhetően 1940 előtti felvételről van szó. A hadnagyunk csapattiszti jelvényt visel, tehát azon fegyvernemek egyikének a képviselője, amelyek tisztjei viselhették ezt a jelvényt. Ezt a kört is szűkíthetjük egy kicsit, mivel látjuk azt, hogy 1904 mintájú kardot visel, ami a lovassági és a tüzértisztek szálfegyvere volt. Ha jól megfigyeljük, a bal vázsinóron még egy plusz elem is látható, az a kis gyűrű vagy fonat, ami pedig a lovas fegyvernemek képviselőinek kiváltsága volt, tehát egy huszár vagy lovas tüzértiszt látható a képeken. Én egyébként utóbbit valószínűsíteném, mivel a huszárok búzavirágkékje szerintem a világosabb lenne a fekete-fehér képen. Így már egész szórakoztató az egyébként egyszerű kép. Tegyük félre őket, nézzük meg ezt a leányt itt alul. Csinos, 20-as éveiben járó lány, valakinek a nővére vagy kedvese van rajta, tiszti zubbonyban. Ezen sincs írás, de erről is meg tudjuk mondani, hogy nagyjából 1941 környékén készülhetett. Már van 2 emlékérem a főhadnagyi zubbony bal mellén, a sorrend és a színek alapján feltehetően a felvidéki és az erdélyi, de a csapattisztnek még nincs háborús kitüntetése. A fegyvernemet illetően nem tudunk olyan nagyon szűkíteni, mint az előző képpárnál, de az 1861 mintájú kardból, a csapattiszti jelvényből és a bevonulási érmekből ítélve a legvalószínűbb az, hogy a gyalogság képviselője volt a férfi rokon. Aranyos kép, az ilyeneknél támad ingerenciája az embernek, hogy kiszínezze. A harmadik kör legyen ez itt a sarokban, hogy ne maradjon fedve. Tulajdonképpen ez is egy sorozat, ugyanis ugyanazon személyhez tartoznak, ugyanarról készültek ezek is. Az elsőn egy fiatal főhadnagy látható 2 gombsoros dolmányban és alacsony társasági sapkában, amin, ha jól látom, károlyos sapkarózsa van. Főhadnagyként van már 2 kardos érdemérme, egy vitézségi érme és szolgált a fronton, ezt mutatja az összes kitüntetés. Az időben második kép, amin százados a főhős, egyel több kitüntetést tartalmaz, egy 2 sebesülést jelző szalagon függő sebesülési érmet. A harmadik és negyedik kép szerintem egy időben és helyen készült, mivel ugyanabban a társasági zubbonyban van az emberünk, ugyanabban a rendfokozatban, már a 30-as években, itt még teljesebb a kitüntetés sor, ezeken már szerepel a magyar és az osztrák háborús emlékérem, valamint a 3. osztályú tiszti szolgálati jel is, utóbbi a katonai állományúaknak dukáló szalagon. Mivel az ubbony és a gallér színe azonos, és csak a
kék és a zöld zubbony volt ilyen, vagy huszár, vagy gyalogos volt az emberünk. Itt is az utóbbira tenném a voksomat. Néztünk esküvői képet, nézzünk még egyet, hogy a bal oldalt még jobban letisztítsuk. Ezen sincs felirat, de ennél a képnél történetesen tudom, ki van rajta, mivel máshonnan ismerem a jellegzetes arcú urat. Ő Klie József hadbíró, a képen főhadnagyként. A nevesíthető képnek több dolog miatt van jelentősége, nem csak számomra, de talán mások számára is. Az első, hogy láthatjuk azt, hogy néz ki, milyen árnyalatú a nem katonaállományú, azaz fekete társasági zubbonyhoz képest a buzérvörös gallér és kézelő. Ez támpont lehet későbbi azonosítások alkalmával. A második, hogy tudhatjuk a képből, hogy a hadbírák, emlékeim szerint minden nem katonaállományú tiszt, az 1861 mintájú gyalogsági tiszti kardot viselték szálfegyverként. A harmadik, talán legkevésbé jelentős elem, hogy kiderül a képből, mennyire aluldekorált volt a nagy háború után szolgálatba állt hadbírák többsége, a főhősnek is, igaz, ebben a rendfokozatban ő kezdő hadbíró, egyetlen kitüntetése a háborús emlékérem sisak és kardok nélkül. Legyen a csendőr a következő. Ez is több éve nálam van már, nagyon jó kis kép. A rendfokozat nem látható rajta, de a bojtasíppal és a járőrparancsnoki jelvény igen. Egyenruházati szempontból annyi jelentősége van a képnek, hogy láthatjuk, így nézett ki egy csendőrjárőrparancsnok, a fotó kedvéért épp nem hivatalos, közvetlen arcát mutatva. A következő szintén egy képsorozat. Nagyon kedvelem ezeket a különböző időkben készült felvételeket, mert látom általuk, hogyan változott egy személy évek vagy évtizedek alatt, egyenruházata, az arca, a tekintete. A képeken Mártonffy Béla látható, egészen fiatal, talán akadémista korától kezdődően, még a 19. században, honvéd egyenruhában, Csontváz Attilában, magyar címeres övcsattal, majd a következő képen hadnagyként, főhadnagyként a múlt század elején. Utána őrnagyként a nagyháború végén, ahol már egy teljes kitüntetés sort visel, elég változatos tevékenységre utaló egyes darabokkal. Ő egyébként, ha jól emlékszem, tréncsapatnál szolgált, a ruházata tehát barna zubbony és kék gallér kellene, hogy legyen, ami egy ritkábban látott konfiguráció. Az alezredesi rendfokozatban készült kép egy rövid korszak elemeit mutatja meg, a sapka ugyanis tábori barna, a tiszteké ezután lett csak újra fekete, a gallér pedig az álló lehajtottként ismert. Mind a kettő az első világháború után röviddel és rövid ideig is volt rendszerben az útját kereső Magyar Királyi Honvédség egyenruha történetében. Az utolsó kép egy díszes öltözet, valószínűleg nyugállományban, ezredesként látható rajta. Fehér kesztyű, zománcos foglalatú kardbolyt, sastolla bocskai sapkán. Így kell kinézni, ha az ember büszke arra, hogy a Magyar Királyi Honvédség ezredese. Két kép maradt még, ezek közül az egyik egy folyamőr főtörzskapitány, ami az ezredesi rendfokozatnak felel meg. A rendfokozata a karján látható vastag, és a 3 vékony passzományból látható. A harmadik passzomány az Elliot szemként ismert díszítő elemmé van alakítva, amiről majd egy másik, a folyamerők rendfokozati jelzéseiről szóló videóban lesz szó. Ritkán látunk fotót folyamőrökről, különösen műtermit, ez vitán felül egy remek kép az egyenruháról. A fotó hátoldalán van felirat, de az bizonyosan nem az ábrázolt katona neve, őt nekünk kell beazonosítani. A rendfokozat és a kitüntetése alapján egyébként ez egyáltalán nem lehetetlen. Ha gondoljátok, próbálkozzatok meg vele, kommentben várom a megfejtéseket. Az utolsó fotó Juhász Andort ábrázolja díszöltözetben, akinek a neve, gondolom, sokak számára nem cseng ismerősen. Ő jogász volt, bíró, a Magyar Királyi Kúria elnöke, korának kiemelkedő alakja, mind szakmai berkekben, mind a kormányzó által elismert ember, a főrendi ház tagja. Ami miatt mindezek mellett ide citáltam most ezt a képet, az az,
hogy civil létére ő is elég durván volt dekorálva, és itt nem a mennyiséget értem ez alatt, hanem a minőséget. A bal csípőjénél tisztán kivehető a Magyar Érdemregy nagykeresztjének csillaga, az tehát az a széles, világosabb szalag, ami átível a mellén, míg a nyakában egy ennél is komolyabb kitüntetés, kormányzói elismerés látható, a magyar koronás nagy aranyérem, az úgynevezett ovális signum laudis. Nem gyakran látni fotón. Sem. Ezeket a képeket szerettem volna egy évkezdésnek megmutatni, remélem tetszett, vagy szórakoztató, vagy hasznos volt ez az album nézegetés. Ha érdekel a militária, a gyűjtés, a történelem általam érintett szűk szegmense, iratkozz fel a csatornára, ha még nem tetted volna. Ha kérdésed vagy véleményed van, a komment szekció éppen ezek közlésére szolgál, senki ne legyen bátortalan használni. Ennyi volt a mára rendelt lecke, hamarosan újra találkozunk, addig mindenkinek minden jót, szevasz!